A láthatóság szerinti kihúzás megkezdésekor felmerülhet, hogy nem voltunk-e túl könnyelműek, mikor vastag folytonos vonallal kihúztuk az áthatási szakaszt. Szerencsére nem, nincs ebben gond, mert az áthatási szakasz biztosan látszik. Hiszen az áthatási szakasz egy olyan szakasz, azon pontoknak a halmaza, melyek mindkét síkidomon rajta vannak, tehát egyik síkidom mögé sem, vagy alá sem tudnak esni, ezért a másik síkidom, az a síkidom nem tudja eltakarni. Tehát biztos, hogy az áthatási szakasz látszik. Ugyanúgy biztos, hogy a képhatára, a vetület határa az idomoknak szintén látszani fog, akár ezt is el lehetne végezni, hogy körbe rajzoljuk a téglalapot és a háromszöget a felülnézeten és az elölnézeten. A közbeeső részeket viszont két egyenes láthatóság vizsgálatával kell eldönteni, hogy melyek látszanak, melyek nem. Például egy helyen elég eldönteni a láthatóságot, és abból az egész vetület kihúzására lehet következtetni. Például vizsgáljuk meg az elölnézet láthatóságát, és döntsük el, hogy ezen a helyen vajon az háromszög AC egyenese, vagy a téglalap ED egyenese látszik-e, tehát van-e távolabb az kettes képsíktól. Ezt az felülnézet síkján tudjuk megvizsgálni, a látszólagos metszéspont rendezőjén közelítünk a végtelenből, rekonstruálva a szemlélőnek, aki az elölnézetet látja, a nézetirányát, és az ED egyenest látjuk meg először, és csak mögötte a kettes pontban az AC egyenest. Az ED egyenes van elől, az AC mögötte, tehát elölnézetben az ED egyenes fog látszani. És ebből arra tudunk következtetni, hogy ha itt az ED egyenes látszik, a téglalap egy egyenese, akkor a metszés vonalnak ezen az oldalán végig a téglalap elemei fognak látszani. A metszés vonal túloldalán pedig a háromszög elemei fogják takarni a téglalap elemeit. Ennek megfelelően a teljes vetületet ki lehet húzni. Erre a téglalap elemei takarnak. Így. A metszésvonal túloldalán a háromszög elemei takarják a téglalap elemeit. Így itt csak kilóg a háromszög a téglalap mögül. Így. Akkor itt azon az oldalon vagyunk, ahol a téglalap takar, tehát a háromszög AC oldalát megszakítom a takarásnál. Ez az egyenes szakasz, ez a képhatárra esik, tehát ez biztosan látszik, és a DG egyenes szakaszt tudom még kihúzni a igazodva többi idom láthatóságához. Tehát ebben az elölnézet kihúzását elvégeztük, láthatóság szerinti kihúzását elvégeztük. Esetleg el lehetne végezni szaggatott vonallal, vékony szaggatott vonallal berajzolni a takart éleket. Ebben nem szeretném most a bonyolítani a rajzot, illetve az időt húzni vele. A felülnézet kihúzását is el kell végezni a láthatóságnak megfelelően. A felülnézet kihúzásában egy más gondolatmenetet is követhetünk, mint az elölnézetnél tettük. Nézzük meg, hogy az egész rendszernek mi a legmagasabban levő pontja. Az elölnézeten leolvashatjuk, hogy a C pont van legeslegfelül, tehát a C pont az biztos, hogy látszik, hiszen nincs semmi az ábrázolt jelenetben, ami eltakarhatná a C pontot. És a C pont a háromszöghöz tartozik, és már is tudjuk, hogy akkor a metszésvonal ezen oldalán, a metszésvonaltól hátra, a hátraeső részeken a háromszög fog takarni, a túloldalon viszont a
a téglalap kell, hogy takarja a háromszöget. És így a láthatóság szerinti kihúzást el tudjuk végezni. Tehát itt a téglalap látszik, csak emlékeztetem magamat. A egyes egyenesek, ahogy haladnak, a metszés vonalat elérve láthatóból takartá válnak, vagy éppen fordítva természetesen, hiszen átkerülnek a másik sík túloldalára. Metszés vonaltól errefelé a háromszög takar, tehát akkor a téglalapból csak ennyit fogunk látni. Így. És a háromszög egyeneseit is, háromszög oldalait is kihúzhatjuk. BC szakasz a C pontból indulóan még látszik, majd a metszés vonalat elérve takarásba kerül, és csak amikor már a téglalat nem tudja eltakarni, akkor fog újból látszani. Hasonlóan tudjuk rajzolni, kihúzni az AB szakaszt, így, és ebben a szerkesztés elkészült. Szokásos eljárás az ábra értelmezhetőségét javítandó, kiszínezni a síkidomokat valami halvány színnel természetesen, hogy ne tüntessük el a szerkesztési nyomokat. Hát javaslom, hogy majd azért pörgessenek bele a videóba, mert ez hosszadalmas lesz. Narancssárgával színezem ki a háromszöget. És ha még van egy kis türelmük, akkor a téglalapot kiszínezem zölddel. Köszönöm a türelmet. És ezzel a színezéssel a szerkesztés és a láthatóság szerinti kihúzás befejeződött. Köszönöm a figyelmet, jó munkát kívánok a szerkesztéshez!